Hello mindenki, most épp PlanetSide 2-zünk. Hát ez egy kis szenvedés videó lesz, és itt van velem. Aflama! Igen, én meg Raksasasz vagyok. Hát akit érdekel, nézze meg. Ha tetszik, like és sub. Majd elválik még. Egy gyors szenvedés, ezt nem baj, ha sokszor meghalunk. Előfordul, néha kinyírjuk egymást is, de az csak direkt. Izéveket van én. Light. Repülhetnék volna. Hol vagy? Te hol a lágban vagy? Én lejöttem. Te lejöttél? Milyen jó kis szkópom van. Gyerek, heavy-be. Nekem is. Nem találsz el, kocsó. Anyát, ez jól néz ki. Anyát, ebbe beleszállnék szívesen ebbe a hátsó töredbe. Bele is szállt, beleszálltál? Beleháll. Anyát, mozogjál meg. Látsz a hátsóból? Anyád, az hogy néz ki? Nézed már! Hol van a light asszautos? Gyerek, prós. Nem ez? Ott nézd ezt! Gyere ide, anyád! Anyád, ez crash! Ez milyen bookmarket? Ez hogy landol? Hol a rák vagy? Ja, azt mindjárt. Aha, fasza. Itt vagyok. Nem, üres vagyok még. De nyomok egy squadot. Egy squadot, egy platon berakok aztán. Platonba. Kell azt. Anyád! Vannak jó. Ez volt. Pirate. Anyád, ez nekem jött. Olyat keresik, amiben talán benne is van izé. Evil Marksman. A kettőbe szokott benne lenni. Igen. De csak egy van most, de egy Pirate Gaming van. Jó, beindulok. Akkor nézzük, hogy hol vannak. Charlie Squad! Én is abban vagyok. Insert... De kicsit szétszólt vagyunk, egyébként izét támadjuk. Bár is nem az F-án. FN insert. Gyerünk! Szépen lesz? De lassú vagyok most. Izére kéne menni. Mi ez? Nem látom, az sok ember kéte. Black Hard Iridium Plant, azt hiszem. Nem, Black Shard Iridium Mine. Oda kéne menni. Mondjuk egy redeploy. Nyádé. Ja, ott ahol sokan vannak? Aha. Szóval redeploy-jal oda tudsz menni. Anyád, valaki megsérített. Megöltem, meghaltam. Ez mi? Megöltek. Ez mi? Nem Ez tudom. mi? Nem tudom. 10 FPS-en költő. Mindegy, én oda tudok már izélni. Meghaltam. Black Shard. Egyébként redeploy-nál meghalsz, csak szólok. De én nem redeploy-oltam, basszol. Én igen. Gyerünk ide a Black Shard Iridium Mine-nak a main spawnonja nyelve. Ott van a izé is. Oda megyünk. És oda mész. Hajnos vagy. 56%-nál tartok. Tényleg? Nem, nyáron. Amúgy nem, tél van, utána tele. Hát az, én azért szeretem idét. Indar. Sokkal jobb. Ja. Jó A téli pályák, hát. Szar, mert nem lát. A mesében nem voltam, még oda kéne felmennem. Mer is, hát ott soha sincs semmi, ez a miénk. Legtöbbnyire. Nadra, többnyire. De lehet, hogy elnézhetünk oda Az ilyen, hogy összefognák az összes platont, ilyen 3 platon egyszerre megrohanná egész a mesid. De el nem félnék. A Mer is a miénk. Legalábbis múltkor még a miénk volt. Nem meg kell nézni a lapon. Hát, Én olyan még ugyanis kékeké volt nagy részt. Az lehetetlen. Múltkor még piros volt az egész. A faszt, kék volt, múltkor. Volt ilyen kék. 100%. Belagoltam egy kicsit. Te már bent vagy? 2, 1, 0 FPS, vagy. 1. De laggolok. Mekkora lag. Nekem is így összeesett, tudod, és oldalra fordulsz, olyan. Ilyen laggolt genya. Lehet, hogy Frapsen jól látszik, de nálam nagyon laggol most ilyen a pillanatban. Jó, visszajöttem, élek, jó van. Én meg valami. Te hol vagy? Hol mész? Hát, hanyas vagy. 9-es. Nézd meg, Jó, jaj, csata van itt. Addig van egy kidán, kifutottam. Anyád milyen max volt, azt láttad? Ilyen piros, fehér mintás és ilyen csont, azt tudod. Én elrándottam a picsába. Merre vagy? Itt. Sniperolok, köcsög vagyok. Nagyon laggolok. Anyád, ide volt a lehetőre fogjuk.
Ott Nem van! lát. Vigyázz, heavy! Ott egy heavy. Hátulról is jönnek, vigyázzál. Anyára, ezek honnan elákuljanak ennyire? Hát minden. Fuck! Te lőttél, bazd meg! Nyára. Szopaci. A fasz lőttem meg magamat, hülye vagy? Nagyon lőnek engem közben. Kurva a szádat! Jaj, a tank lő engemet! Jaj. Ezt én is lőttem. Az meg engem is le is lőtt, szinte majdnem. Leszett a falsamat. Hajjá. Az meg ezek... Ott egy snipe! Azt leszedem. Hol a gecibe vagy? Láttál, ott volt a piros jár fölötted. Hol a faszba vagy? Gyere csak elő! Várjál, valamelyik megszedett hátulról. Így, hagyjanak meg. Hát én ezt mondom. Snipert. Az hol a faszba ment oda fel a snipe? Dick, látlak? Hol a snipe? Nem tudom, fönn volt. Világát azért bekerítetek minket. Nem mondod. Ott egy tank. Már De világ az- is vannak? Anyád, ezek elvették a tankunkat, bazd meg. Az a mi tankunk, költség. Fuck! Hű, ez közel. Ez mi a picsa? Átjött a falon egy max és megdöglött. Ez egy ellenséges, Lila. Más. Ez milyen bugnál, bazd meg. Hát, egy kicsit nagy lehet. Csak árjön Nem egy látom. perc, hogy valószínűleg Most nem. itt rohangálok össze-vissza, nem látom, mit csinálok. Visszamegyek ide reszuplizni, mert kifogyott a rakétát. Kérje meg egy engineert, hogy dobjon el rakétát, aztán szedjed őket. Fölösleges resupli. Egyszerűbb. Azt meg ezek tankok olyanak nagyon egyébként. Vissza heavy veszal. Föl egy, át egy Anyád. szerintem. Várj, én elkapom, hátul lesz a tank. Itt világ vannak. Mindenki van. Egy háp! Heavy assault. Equip. Now! Surprise, motherfucker! Surprise! This is kinder meglepetés. Nem áll. Bum mellé ment. Hát ez szerint. Most Ott ilyenkor van csak egy, azt vagyok. nem látják. Revolom a saját Hát hátjámat. eltalál, de kurva, de messzire ment az milyen. Facility lost. Mindjárt megvan. Elvesztettük. És belement és nem mutatta, hogy hú, ez nem is se... Ez kibaszott bugos már, jöhetne egy kibaszott patch. Mit csinálsz, ember? Ez az! Anyád! Még én itt gyógyítottam magamat addig. Neki nincs a mond. Látom, hogy van, ezt megfogatom, gyere. Okay, we're completely cut off, so fall back to the location. And Igen, halljuk a Gyerünk vissza a Wargate-hez. Zsoldat. We will coming back. Így, Azért se hagyjuk meg, hogy ilyenek engem közben. fake Bartek, Jaj, tudom mi jön most! out of the biolab too. Na, Szeretni fogjuk. micsodát? Tankassault. Ja. Egy pillanat és jövök, jó, addig leállítom a felvételt. És visszatértem. Jó. Itt folyik a harc, nem sokat mentem el egy fél percet, jó Istenem. Tomorrow deployt. És visszamentem. Innen kérem a Wargate. Meg hülye vagyok. Ja, Nekem vissza. nincs sok időm, lassan befejezzük 10 perc még talán. 3 érdek. Meg? Muszáj. Nem, meg... Köszönjük. Legalább nem az ellenségét írtak fel. Antos is szeretett kereszteket. Igen, én ide folyoltam vissza bárkithez. Így vagyok beszélítve. És most mi lesz? Meghaltam. We will give a fuck. Akkor hova? Repzile megyünk, nagyon úgy nézem majd. Akkor Wargate. Tényleg? Lesz egy assault? Én megyek egy heavy assault, egy heavy-vel. De gyere itt, izével.